Könnyebb dolgom lesz. Tehát megkezdődött a jövő visszahódítása, amit a jelen megnyomorításával és a múlt meghamisításával igyekszik elérni. Ha az egészség mindenkié, akkor az egészségtelenség is. Igen. Ahol munka van, léteznie kell a munkanélküliségnek. A boldogság kéz a kézbe jár a boldogtalansággal, az esély az esélytelenséggel, az élet a halállal. Az embereknek ismét fel kell fedezni a repülés boldogságát, mert a felemelkedés az a zuhanás, a lejtőn való lecsúszás lehetőségének biztosításában rejlik. Ez esélyt ad a növekedésre és az antiszociális biztonságra. Erős birodalomra van szükség, amely mindannyiunk otthona, ahol nincsen helye az erőtlenségnek. Az erőtlenek erőforrás hiányba szenvednek. Az ő megsegítésükre jött létre az Emberi Örömforrás Minisztérium, kegyetlen halált kegyesen osztó álomtitkársága, melyet itt Európában az EU Tanázia Bizottsága képvisel. A bizottság tagjai hivatottak dönteni arról, hogy a halaszthatatlanul halni vágyók közül kik vehetnek részt a hálaadó halálosztó ceremóniáért vívott végvásáron. Akit a bizottság tagjai alkalmasnak talál erre, és jogosnak véli igényét kegyetlen kegyre, ő, mint rabszolga, mindössze 180 pannoniai forintért árverésre bocsáthatja magát. Én vezetem az árverést, ez nem átverés. Önök közül pedig bárki licitálhat az arra alkalmas jelöltre, aki rendelkezik a vásárláshoz elegendő pénzösszeggel. Egy összegben kell fizetni. Végre nem lehet törleszteni. Így kívánja a végtisztesség. Az új tulajdonos, aki vásárol, 30 percre egy értékes ajándéktárggyal, valamint egy új rabszolgával fog gazdagodni a végvásárt követően, aki a képesítésének megfelelően fogja majd szolgálni leendő gazdáját. Viszont el kell, hogy mondjam, hogy a 30 perc lejártát követően az új rabszolgamunkaügyi törvénykönyv szabályozása alapján a rabszolga munkaviszonya megszűnik. A legmagasabb összegért értékesített halálra alkalmas emberállat lesz a végvásár győztese, tehát a végösszeg maga a vég kezdete. A szerencsés szerencsétlen haladéktalanul halhatatlanná válik, aztán mehet a süllyesztőbe, mindezt haláladómentesen. A tét tehát nem kicsi, viszont óriási. De felhívom a figyelmüket, hogy a győztes, halálra váró, halálra vált jelölt már nem teljesített rabszolgálatot, így természetesen a tulajdonosa vissza fogja kapni a teljes vételárat, sőt megtartatja az értékes ajándéktárgyat is. És ez még nem minden. Ajándékként, vigaszdíjként kap még 180 pannoniai forintot is, kérem szépen. Hát jó, ebből lejön a 90%-os bánatpénz. Óriási verseny várható tehát, hiszen csak egy lehet az, aki elmegy a pokolba. A győztes halálnemét az Emberi Örömforrás Minisztérium mély humánumról tanúbizonyságot téve a vadállat általi összevarcangolásból határozta meg, ami itt helyben meg is fog történni a végvásárt követően, méghozzá az itt látható őrült nők disznókodó ketrecében. Az állami ítélet végrehajtott állat már 3 napja nem evett, se sokat, se keveset, így biztosan alapos és precíz munkát végez majd. Az árverésre a januárban hatályba lépett új birodalmi alaptörvény elvei vonatkoznak. A törvényességi felügyeletet a birodalom legnagyobb pénzügyi szabadságharcosa, Georgius Macsivavasz fogja ellátni. Ma még másnaposan is ő kezeli a pénzt. Hölgyeim és uraim, most pedig a végvásár helyszínére szólítom az Eutanázia Bizottságának 3 jeles tagját, akik egyenesen Gallia Belgikából érkeztek hozzánk. Fogadja nagy taps a birodalom fekete angyalát, a torok kéményseprőjét, Angela Nigrát!
Fogadják nagy szeretettel az igényes mellékhelyiségek fekáliái csoportosulás, az IMF egykori vezetőjét, a közösség gal végtermékét, Dominik Strauss-Kahnismergaszt. A bizottság harmadik tagja, az Európai Cinikusok Szövetségének tiszteletbeli elnöke, Nikolaus Sarkazmus. Barátaim, Szavárja polgárai, kezdődjék a végvásár életre, de főképpen halálra. Az első erőforrás hiányos végversenyző, egy igazi csalófő, a köztársasági életének volt elnöke, az egykori körbecsaló diplomata, Dr. Olympiakos. Köszöntelek, doktor. Miért állsz most itt? Az aranyérmei miatt nem tudok leülni. Félreértettük egymást. Én arra lennék kíváncsi, hogy miért jutottál ilyen végzetes elhatározásra? Mert ellopták a becsületemet. Amiért egész életemben harcoltam, a siker, a pénz, a nők, a csillogás. Egy pillanat alatt köddé váltak. Citius, Alcius, Forcius. Gyorsabban, magasabban, erősebben, nincs többé. Meghalt az eszme. A mindenkori eszme, melyet minden eszmerendszerbe eszméletlenségig szolgáltam. Már csak a rög marad, eszme nélkül. Csak lassan, törtem gyorsan magasabbra. Éppen ezért erősen ragaszkodtam ehhez. Több csatát már nem tudok megvívni eszméletlenségvesztés nélkül az élet pástyán. Ez eszméletlenül szomorú. Mivel vádoltak meg? Orrul támadtak rám felbérelt tolnokok. Szellemi végtermékemet másnak tulajdonították. Lopással vádoltak. Elvették a nevem. Nem lehetek többé dottorre, pedig igenis az vagyok. De ami a legjobban fáj, hogy császárom nem áll mellettem a bajba. Magamra hagyott. A köznek társaságát nem érdeklem. Társalkodási elnök többé nem lehetek. Föláldoztak populizmus birodalmának oltárán. Pedig Olympiakos megvívta azt, amit megkövetelt a haza. Olympiakos elmehet a süllyesztőbe. Végtelenül elkeseredett és becsületsértő mondatok ezek. És hogyha nem a végvásáron lennék, nyilván ki is végeztetnélek ezért. De bízom benne, hogy ez az én közreműködésem nélkül is meg fog történni. Mert alkalmasnak fogsz találtatni a bevégzésre. Milyen vásárlást ösztönző marketingus kampánnyal készültél? Az utolsó vasárnapomat szeretném szemléltetni, melyet populizmus és a közszolgálatába töltöttem. Remélem elég hatásos lesz. Ez csak rajtad múlik. Olympiakos, a színpad a tiéd. Vasárnap szád narancsvirággal, búcsúztam posztomtól, meghatott dumával. Állnak bértolnokok, kudarcba kergetők, apró kis hibámat galádul felfedők. Azóta szomorú mindig a vasárnap, sósbor szesz italom, megdagad a májam. Szomorú vasárnap, utolsó vasárnap, császárom nem jött.
uram, mit tegyek, de erre ön nem felel. Már csak a semmi vár egy bajnokból utolsó. Elég lesz így a utolsó. Egykori palotám, csak még egyszer lássalak. Ígérem, császárom, én be nem mártalak. Utolsó vasárnap. Ó, én gazdag lennék. Hey, déda, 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 da, déda, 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 daj. Hey, daj, daj, da. Nincsen daj, daj. Öreg! Köszönjük szépen ezt a vágylohasztó produkciót. Az Eutanázia Bizottságának adom át a szót. Tessék. Fuldoklom a könnyek óceánjába, annyira meghatottál, de nem. Fájdalommal teli, mégis nyugodt szívvel mondhatom, hogy nem vagy közénk való Olimpiákhoz. Égbe kiáltó siránkozásod, a bárgyú szomorúságod és a szűk látókörű érzelmességet számomra valóban bebizonyította, hogy neked menned kell. Legszívesebben magam végezném el rajtad a karaktergyilkosságot. Végvásárra veled. Köszönöm. A produkciód előtt azt mondtad, hogy egész életedben a pénzért, a sikerért, a csillogásért, a nőkért harcoltál. Hát mindenről vernyogtál nekünk itt az imént, csak a nőkről nem. Miért nem? Vagy ez valójában nem is volt neked olyan fontos soha? Hát voltak nőid egyáltalán? Ha igen, ha nem, létezésen így is, úgy is tragédia. Alkalmas vagy. Végvásárra javasollak. Bravo. Köszönöm. Megrázó volt Olimpiákos, ellervált Buapéri szüvegnyilvánulása. Óriási bukás történet ez. Egy értékrend nélküli emberé, aki csak sajnálja magát. De a felelősséget semmiért nem vállalja. Kívánom, Olimpiákos, nyerjél a vásáron. Köszönöm. Köszönjük szépen, Olimpiákos tehát végre alkalmasnak tituláltatott. Olimpiákos, vár az emelvény. Megnyílt előtted a halál kapuja. Tehát a rabszolga neve Dottore Olimpiákos. A nemzetisége nemzetközi utcai vegyes. Neme férfi, kora 66 év, magassága 182 cm, képzettsége önközgazdász, kis doktor. Büntetett előéletű sajnos a bűne, hogy egykor komolyan vette magát. Előnye fiatalos, sportos, simulékony, nagy küzdő, egy igazi felkapaszkodó művész. Hátránya, hogy feledékeny, szellemi kleptomán, sértődékeny, és a szellemiség egy kissé szellemszerű. Viszont a kikiáltási ára csak mindössze 180 pannóniai forint. És aki megvásárolja, kérem szépen, az ókori zöld olimpiákról szóló doktori disszertációt fogja megkapni, amit nem kisebb egyetemen, mint a Szavária Egyetemen. És a témavezető pedig Marcus Maximus Populizmus volt. Tehát rendkívül értékes munka, ritka. Úgy érzem, a fekete piacon nem lehetne ennyiért megvenni. Mindössze 180 pannóniai forint. Hölgyeim és uraim, köszönöm szépen, 180. Nagyon értékes adatok vannak. 200. 200, köszönöm szépen. 200. 220. 220 először. 300. 300. Köszönöm szépen. 300 először. 300 másodszor. 500. Köszönöm szépen, ott 500 lett. 500 először. Gyorsításra képes? Hát akkor 600?
Akkor képes. 600 először. 600 másodszor. Nagyon helyes. 30 perccel. Ne felejts el. De a doktori disszertációmat leírja. Az egy másik vásárlást igénylő folyamat lesz. De tud helyeket szerintem egyébként. Attól függ, hogy milyen kell. Albán, bolgár, germán, bármilyen. 600 másodszor. 800. 800. Húha! Az a 800 forint! Az meg... Hát igen, van akinek az is. 800 másodszor. 800... 800 000? Annyi már lehet, hogy egy jobbat is lehet. De nekem megéri. Tehát 800 000? Nem. 1000. 1000. Valós a bemondás? 1000. Köszönöm szépen, ott az 1000. 1000 először. 1002. 1200 először. Hát több ezer éves olimpiákon dolgoztunk. 1200-nál tartunk másodszor. 1002 harmadszor. Önél rasszul. Most pedig a második öngyilkos jelölt következik. A romaterapeuta. A munkanélküli éhezőművész. Orbánus Kolompáris. Csak lefejjelje! Orbánus! Ne dubálja nekem, mert úgy pofán váglak, hogy a cserpákod leghogy újra a templom kilincs. Nem értesz te semmit. Hiába játszod el, hogy csalázod, te se értesz meg a szarfejű haverjait se. Csak nyomjátok a süket vakert, hogy így felzárkóztatás, meg úgy felzárkóztatás, meg római roma internáció, vagy mi a nyavaja. Közben rohadunk meg, fulladunk meg a saját hányadékunkban, mert melót azt nem adtok, baszki. Csak dováltok, hogy ne lopj, meg fürödjél meg. Hát miből éljek, miből fürödjek? Ezért okoz meg? Ezért! Nem kell nekem már semmi, egyék a beleimet a kukacok, azt felejtsek-e mindent. Na igen. Hölgyeim és uraim, Orbánus Kolompáris marketingus kampánya következik. Közreműködik bandája, a Fekete Feneke. Verítjél már! Ah! Nincsen munka, vár, a mocsok, a gané. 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 Ellepasszal! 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 Nem termelhetek, melegedek, el kell temettem egy gyereket, rendes ember, nem lehetek ellen.
meleget, felkelek, szerzek egy tetemet, kelletlen, emelem kezemet, ellenpasszal! Ellentik, nem lehetem meleget, tervezek, keresek szemetet, felszedek, szedettek egeret, ellenpasszal! Gyere velem! Gyere le velem! Fekete felleg! Fekete szerelem! Fekete felleg! Fekete szememet! Ellenpasszal! Nem lehetek! Nem leszek helyemet, kerestem! De nem lett kegyelem! El kell mennem! Ez kegyetlen ellenpasszal! Gyere velem! Gyere le velem! Ellenpasszal! Fekete felleg, fekete szememet! Ellenpasszal! Fekete felleg, fekete szerelem! Nincsen munkavár, a mocsok, a gané! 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 Hát ez igazán ütős volt, majdnem engem is hazavágott. Mi a véleménye az Eutanázia Bizottságának? Övék a szó. Ja, ne nézz így rám a fekete szemeiddel. Hát elég hatásos volt Kolompáris és társai produkciója, viszont aki ilyen élettel teli dolgot tud előadni, már bocsánat, de határozottan életképes. Még nem érett a halálra. De figyú, talán a sok szenvedés az meghozza majd a gyümölcsét. Most nem halhatsz meg, de tényleg veled érzek, Kolompáris. Nem értek egyet csinos bizottsági társammal. Javasolnám, hogy Kolompáriszt a társaival együtt küldjük a végvására, mert egy kicsit is megfordítva az általuk előadott borzalmas szöveget, minket leppent tőlük a szar! Ennyi! Enyém lett a döntés nehéz terhe, a felelősség az én vállamra került. Talán megbirkózom vele. Dominik, nekem sem volt különösebben szimpatikus Kolompáris és bandája. Egészen riasztó volt, ahogy a fekete feneküket felén fordították. Ellep a szar. Ennek ellenére Nigre kisasszony véleményével osztozom. Mint tudjuk, fordult már elő olyan szerencsés véletlen, hogy Gall kormányzó vállalatot egy ilyen Kolompáris fajtából. Orbánus, a remény hal meg utoljára. Ma itt nem halhatsz meg. Remény meghal. Sajnálom, Orbánus, az Eutanázia Bizottsága úgy döntött, hogy te ma itt nem halhatsz meg. Orbánus, te ma itt nem halhatsz meg. Ne szórakozzál vele. Távozz tőlem, Orbánus! Mondja rá, kenje ki a szívedet! Megyek, azt felkötöm magam az első fára! Úgy legyen! Úgy is lesz! Bárhogy lesz, úgy lesz, a jövőt nem sejtheted! Mint ahogy az sem, hogy sikerül-e harmadik jelentkezőnknek megvívni a kegyes halálét. Következik a vezetőtervező, kibefektető, Magellan Centralis. Magellan, üdvözöllek. Én úgy tudom, hogy a luzitán származásod ellenére nem érkeztél túl messziről. Így igaz. Egy ideje már Szaváriában élek. Értem. Ezek szerint Szaváriában sem csak korbászból van a kerítés. Abból lehetne, ha nem rágnák le a kutyák.
A háború kutyája, a hatalom kutyája, a zsarnokság házőrzői. Jó, ezt a témát ne feszegessük. De miért jelentkeztél a végvásárra? Rám tekeredett az adósságspirál. Begyűrűztem. Bővebben? Nem szeretném, túl savanyú és büdös. Mindenem hitelből van, még a levegő is, amit remélhetőleg már nem sokáig veszek. Hitelből volt az a használaton kívüli mitrásszentés, amit azért vettem meg, hogy végre egyenesbe hozzam magamat. A Magellán agórában. Füstbe ment terv. Agóra! Nem kell senkinek! Hitelezői meg a torkomat szorongatják. Bukott ember vagyok. Őszinte beszél. Úgy látom, hogy egy furcsa, hangszernek tetsző tárgyal érkeztél. Ez is a segítségedre lesz a marketingusz kampányokban? Igen. Pengettyűm segítségével szeretnék mesélni az örökös körforgásról, melyből végre szeretnék kikeveredni. Szédíts el minket, Magellán! Árkok, láthatatlan barikádok, árnyékában járok. A második. Bocsi, még egyszer. Gyűlnek a gödrök, mélyülnek árkok, láthatatlan barikádok, árnyékában járok. Dőlnek a szobrok,
törnek a szárnyak. Üres szavaktól, könnyektől nyírkósak az ágyak. Épülnek a körforgalmak, még csak körbe visznek. Balról jobbra, jobbról balra, a körök így köröznek. Körön kívül nincsen élet, így hát körbe csalnak. Megkevernek, megkavarnak, aztán belém marnak. Pörget a kör, szédülök, forog a gyomrom, mindjárt eldőlök. Tőlök jobbra, tőlök balra, felkenődöm minden falra. Szédülök, forog a gyomrom, mindjárt eldőlök. Tőlök jobbra, tőlök balra, felkenődöm minden falra. Örökké úton, sosem megérkezve, ánykódni a körben, az irányt már régen feledve. Onnan jöttem, merre tartok, így pörögnek évek. Már nem tudom a választ, tán egyszer még körbeérek. Nincs megállás, őrült tempó, lassítani fél. Elszorul a torkom is, hogyha körbenézek. Előznek a körben, jönnek s leköröznek. Körben tart a körforgalom, lekörözöl, leköröznek. Pörget a kör, szédülök, forog a gyomrom, mindjárt eldőlök. Tőlök jobbra, tőlök balra, felkenődöm minden falra. Szédülök, forog a gyomrom, mindjárt eldőlök. Tőlök jobbra, tőlök balra, felkenődöm minden falra. Felkenődöm minden falra, felkenődöm minden falra. Köszönjük az utazást, Magellán, úgy látom, hogy nem csak az adósság spirálra tekeredtél rá. Átadom a szót a fekete angyalnak, Angela Nigrának. Szívesen vettem volna, ha egy kicsit érzékletesebben mutatod be a farkad körüli keringést. Felkavartad a gyomromat Magellán. Javasollak a vásárra, bár annak jobban örültem volna, ha egy végzetes éjszakán az én karjaimban lehetett volna ki a lelkedet. Akkor végre fekete özvegy lehettem volna. Na mindegy, inkább menj, vidd vásárra a bőrödet. Búcsúzom tőled, szomorú fiú. Pá! Köszönöm. Na ide figyelünk, Magellán! Jegyezd meg jól, amit most mondok
buta vagy Magellán, és még hülye is. Mi alapján feltételezted azt, hogy Szaváriában kifizetődő lehet egy agóra, és ez bárkit is lázba hoz rajtad kívül? Tudod mit? Ne add meg a választ. Menj az árverésre, és tartsd meg azt magadnak. Örökre. Köszönöm. Gratulálok, Magellán! Ha a közönség is úgy akarja, már nem kell sokáig köröznöd földi pályát tengelye körül. Várj az emelvény. Tehát ő Magellán Centralis, a nemzetisége luzitán, a neme férfi, kora 30 év, magassága 178 cm, képzettsége ingatlankadó, foghiázó, büntetlen előéletű, előnye érdeklődő, művészeteket kedvelő és értő ember. A hátrányos tulajdonsága, hogy tele van fóbiákkal, felelőtlen és meggondolatlan. A kikiáltási ára pedig 180 pannoniai forint neki is, és aki megvásárolja, kap hozzá egy téglát, meg majd egy jegyet. Ez nem összekeverendő a téglajeggyel, ez egy másik történet. Kérem szépen, ezzel a jeggyel be lehet épülni az Isis szentébe. Az Ízeumba tehet egy végső sétát, aki Magellán Centralist megkapja, és hát 30 percre ő is a különböző spiráljaival rendelkezésére áll a leendő vásárlónak. Tehát 180 pannoniai forint először se, mert senkinek nem kell egyelőre. 5. Megmutatja? Ja, jó. 180, tehát 180 pannoniai forint először. 200. Lehet, 200. 200, többet nem adok érte, túl sovány. Túl sovány, igen. Téglával együtt adom. 210, tessék. 300, kérem szépen. 300 először. 500 először. 500 másodszor. 600 először. 600 másodszor. Ja, és szaváriai történeteket is mesél egyébként. Állítólag benne volt itt ő is a szaváriai köztársasági életébe, és nagyon sokat tud mesélni. 600-nál tartunk másodszor. 600 harmadszor. Gratulálok. Ott volt a vásárlás. Folytatódjék, hölgyeim és uraim, a halálváró rabszolgajelöltek bemutatása. Hát ismerje meg őket mindenki, mielőtt végleg elbúcsúznának. A pódiumra szólítom Pannonia leghíresebb szórakozó helyének, a Fáskerti mulatónak tulajdonosát, az antiszépség királyát, a mesteri hármak legnagyobb mesterét, Adamus Faciust! Köszöntelek, Adamus. Kinek szánod ezt a szép, kedves meglepetést, ha nem nekem? Életem legnagyobb és utolsó ajándékát szeretném átadni kedves feleségemnek, Zsazsának, és csodálatos kislányomnak, Zsülikének, mielőtt végleg elmegyek. Ők is itt vannak a közönség soraiban? Nem, izgulnak, idegesek, és nem bírnak engem nézni, mert hány ingerük van tőle. A kulisszák mögött figyelnek, és már nagyon várják a halálomat. Ezek szerint támogatják a döntésedet? A teljes messzélességükkel, ami nem olyan nagy, ugye. Olyannyira, hogy részt vesznek a marketingos kampányunkban is, újra összeáll egy csodálatos mesterhármas, mint 3 kicsi legió. Te tulajdonképpen sikeres, jómódú ember vagy. Miért dobod el ilyen könnyen az életet? Szeretnék még egyszer utoljára elmenni, ha már az utóbbi években ez egyszer sem sikerült. Tragédia. Feleségem szerint tragikomédia. Döntésemben megerősítettek a szépség királynők Józsdájának látnoka is,
látomások szerint fel kell állnom, vagy el kell mennem. Hát meglátjuk, hogy sikerülni fog-e. Hölgyeim és uraim, következik Adamus Facius, közreműködik Zsazsa és Julie Facius. Virág, ennyi csak, mit adhatok, és kívánok én magamnak 3 nőt nagyot. Pici vagyok, mondhatja más, de tudom jól, hogy mit tegyek, a méret nem lényeg, használom majd a nyelvemet. A fejkortos talán! Én látom téged, csak a nagy mell érdekel. Ha éneklünk, attól meg a világ hervad el. De elnézem neked, csak sok pénzt keres, így rossz ember is lehet. Hervad világ, nem nagy dolog, de tudod, mást nem adhatok. Vérszegény vagyok, vérszegényen is dalolok. Egy szál hervad virág, ennyi csak, mit adhatok. Kívánom, legyél, mint én voltam a legnagyobb. Én látom téged, csak a nagyság érdekel, hogy pusztítóan hamis vagy, a füledig nem jut el. De elnézem neked, nem majomként szeretsz, túl jó ember nem lehet. Gyere már, Divin! Figyelj be! Hülye kurva! Büdös banya! Köszönjük a Mester 3-as beugrásának kiugróan érdekes produkcióját. Kíváncsian várom, hogy a bizottságot meghatotta-e az imént látott és hallott furcsa családi idill. Hát engem határozottan meghajtott. Aki nem tud elmenni, az meg sem érkezett. Így a család életét sem képes megtermékenyíteni. Hiába tűnik sikeres embernek, a jövő lehetőségét veszi el a családjától, a környezetétől és a birodalomtól. Hát ebből nem lesz 3 gyerek, 4 biga, legfeljebb csigabiga. Aki csak fekszik, de nem tud felállni, az beteg. Gyógyíthatatlan beteg. Nem szeretném tovább húzni a szenvedéseidet, mindenképpen javasollak a végvásárra. Köszönöm. Én, Dominik Strauss Canis Mergas, a birodalom egyik legnagyobb potentátja és leggőgösebb gúnája, mélyen együtt érzek Adamus Faciusszal. A vágytalanság állapota elvezet a bevégzéshez. Megszűnik a sürgetés. Szerencse a szerencsétlenségben, hogy a végvásár megnyerése esetén már többé senki nem hallhatja Facius énekét, ami mitagadás mérgezőbb, mint a vágyölő galóca. És hölgyeim és uraim, nem igaz a mondás. A lenyugvó napnak nincs eleje. Alkalmasnak találom a jelöltet. Végvásárra való. Köszönöm. Kivételesen nem vagyunk egy platformon bizottsági társaimmal. Van egy mondás, csak a jók mennek el. Kérem szépen, Adamus Facius nem jó. Próbálok cizelláltan fogalmazni, milyen is ő valójában. Adamus Facius rossz, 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 nem pöti rossz, lösszar! A jók elmehetnek, a rosszaknak viszont maradniuk kell. Ennek ellenére természetesen tiszteletben tartom
Angela és Dominik döntését, de s'il vous plaît, háborgó gondolataimat el kellett mondanom. Nincs mit köszönni. Nem köszönöm. Köszönöm! Tényleg? Nem! A bizottság tehát 2-1 arányban alkalmasnak találta bevégzésre. Menj a helyedre. A rabszolga neve tehát Adamus Facius, a nemzetisége júdeai. A neme férfi, kora 52 év, magassága 175 cm. Képzettsége mulattató, magamulatgató, mesterhármasugró. Sajnos büntetett előéletű, a bűne többrendbeli súlyos ízlésvicamítás és szépség tapasztalatlanságból fakadó szemérem-szőrtelenítés volt. Előnye, hogy zeneszerető, gyermekkedvelő és behízelgő. Hátránya, hogy tehetségtelen, pénzéhes és késóvár volt. A kikiáltásai ára 180 pannoniai forint, és kap érte, aki megvásárolja ajándékba, egy évtizedeken át kőbevésett hangzóanyagot, amit bizonyos eszközökön esetleg le is lehet játszani, és meg is lehet hallgatni. Ezt a gyönyörű, vágyölő galócás éneket több alkalommal is meghallgathatja, aki megvásárolja. És hát természetesen senki ne feledje el, hogy a magas kultúráért áldoz, aki most vásárolni fog. 180 pannoniai forintért úgy gondolom, hogy ez meglehetősen jutányos ajánlat. Ki adja meg érte a 180 pont? Megvan a súlya. Mi a véleményed, Adamus? Neki is megvan? Súlyba összeillenek. Tökéletes. Rendben van. Tehát 180 először, és nem lesznek súlyos problémáik sem. 180, csak ennyi, semmi? 200-at adok érte. Kicsoda? Köszönöm szépen. 200 először. 210. Az úr egyetért ezzel, hogy 2-t adna érte? Nem nagyon. Több is veszett már, ugye? 210 másodszor. 300, köszönöm szépen. 300 először. 320. 320, köszönöm szépen. Meg is lehet énekeltetni egyébként. Nem ajánlom, de... 320 másodszor. 400, köszönöm szépen. 400, jaj! Összesen nem fizetett ennyit ebbe a 3 napba, igaz? 400 először, másodszor. 500. 500 először. 520. Ez volt az utolsó, hogy 20-asával megyünk, jó? Nem vagyok Wurlitzer, amit csak így be lehet dobni, és akkor... 520 először, másodszor. Az már volt? 520. És most mennyi? 600. Jaj, bocsánat, 5-öt értettem. 600. 600 először. Csak 100-asával lehet menni innentől kezdve. 600 másodszor. Nem bírom eldönteni. Megvan a súlya. Megér nekem ennyi. Megér nekem ennyi. Dönts el most. Most. Utolsó lehetőség? Utolsó lehetőség. 7-et adok érte. 7-es, köszönöm szépen. 700-ért. Adamus először. 700 másodszor. Harmadszor.